Sziasztok, én Renátó vagyok, és ez a videó a Huawei Watch Fit 4 órájáról fog szólni. Pár dologban javítottak rajta a Fit 3 óta, és a 65 000-es árcímkéjével igencsak egy jó fitness okosóra lett, remek kijelzővel, szoftverrel, sport és egészségfigyeléssel, valamint akár 10 napos üzemidővel. Érdekel? Nézd meg a videót, kezdjünk! A termék egy ilyen fehér dobozban érkezik, és a kicsomagolása következőképpen néz ki. Felül egyből maga az órát találjuk, hozzám most ebben a lila színben érkezett, ez a szíjat jelenti, maga az óra ezüst. Az óra alatt van két rekesz, az egyikben a kézikönyv és a garanciafüzet, a másikban pedig a töltő található. Bekapcsolni a korona hosszan nyomásával lehet, a párosítás egyszerű, a Huawei egészség alkalmazás kell hozzá, a telefon mellé rakva és az új eszköz hozzáadása gombra kattintva egyből fel is ismeri, de a szokásos QR kódos beszkennelés módszer is működik. iOS, Android és HarmonyOS rendszerekkel is kompatibilis. 4 színvariánsban árusítja a Huawei, van fehér, lila, szürke és fekete. Előbbi háromnál az óratok színe ezüst, csak a szíj színe változik, a feketénél viszont a készülékház is sötétebb és a korona is piros. Egyébként a szíjak gyors kioldósak és pikpak lecserélhetők. Ha megnézzük a külsőt, nagyon nem változott a tavalyihoz képest, és továbbra is elég erőteljes Apple Watch SE forma. A tok továbbra is 43 mm-es, annyi, hogy egy hajszállal vékonyabb lett, 9,9 helyett 9,5 mm vékony. A ház maga alumíniumból készült, és a súlya szíj nélkül 27 g, szíjjal pedig 50. Még mindig nagyon kompakt és könnyű, észre sem venni a karon, és ránézésre, érzésre prémium termék. Jobb oldalon van egy forgatható és nyomkodható korona, ez haptikus visszajelzéssel rendelkezik, alatta egy mikrofon, majd egy multifunkciós gomb, a másik oldalon pedig a hangszórók és még egy mikrofon. A vízállóság 5 atmoszféra, a gyártó ajánlása szerint úszásra is bátran használható, de merülni vagy zuhanyban, illetve forró vízben használni nem szabad. A kijelző üveg alumínium szilikát, az alatta levő kijelző pedig a tavalyi modellből került átvételre, 1,82 hüvelyk a képátló, a felbontása 408x408 pixel, ez 347 ppi-s képsűrűséget ad, 60 Hz-es képfrissítése van, a fényerőt viszont 1500-ról 2000 nitre emelték. Ezzel bármilyen körülmény között leolvasható, az Always On Display fényereje is nagyon erős. A színmegjelenítés nagyon jó, a kép tűpontos, kiváló ez a panel. Óraszámlap variáció bőven van az órán is, ezek személyre is szabhatók, vagy a Huawei egészség abból gyakorlatilag végtelen számú számlap letölthető. A kedvezőbb árcímkét egyedül a kávák vastagságánál lehet felfedezni, nem éppen vékonyak, de még pont nem zavaró, meg hogyha fekete számlapot állítasz be, akkor nem is látszik, mivel AMOLED panel, és olyankor teljesen fekete a kép, és a menü is fekete, szóval akit zavar, állítson be egy fekete alapú számlapot. Nézzük a szenzorokat, itt is történt pár fejlesztés. A barométer az, ami gyakorlatilag bekerült az eddigiek mellé, ezzel pedig további sportfigyelések is vannak, például túrázás, hegymászás, síelés és hasonlók, amik ugye használják a barométert is. Egészségfigyelés terén van véroxigénszintmérés, légzésszámmérés, pulzusszszámmérés, stresszszintfigyelés, hangulatkövetés, cikluskövetés, valamint alvásfigyelés. Utóbbinál a TrueSleep 4.0-át 5.0-as verzióra cserélték, azaz elvileg pontosabb és átfogóbb képet ad az alvásról. Az alvásfigyelés egy komplex rendszer, mindent is mér alvás közben, légzést, alvásfázisokat, pulzust, véroxigént és most már alvás közbeni szívritmus változékonyságot is. Ezekből az adatokból készít egy komplex elemzést, és én úgy érzem, hogy elég jól működik. Az elalvás és az ébredések időpontja is elég pontos, de a napközbeni szundit is jól érzékeli. Én a Huawei-ről továbbra is azt gondolom, hogy jó adatokat szolgáltat, nyilván ezeket nem tudom pontosan letesztelni, de annyit tudok mondani, hogy konzisztens adatokat mér, nincsenek kiugrások. Amit még egyébként többen szoktak keresni, az az EKG, na azt nem tudja, azt a Fit 4 Pro-nál kapja meg a vásárló. Van egyébként még például kalóriabevitelszámláló, manuálisan megadhatók az étkezések, és kiszámolja, hogy mennyi mozgásra van még szükséged a céljaid érdekében. A beépített mikrofonnak és a hangszórónak köszönhetően Bluetooth segítségével tud hívásokat is fogadni, ennek a minősége zajos környezetben is remek. Van pár funkció, ami korlátozottan használható, hogyha iPhone-nal használod, ahogy én is. Van ugyan média lejátszó, de iPhone-on csak zenét lehet vele léptetni, másik zenét keresni nem lehet, Androidon viszont még zenék is áttölthetők az órára,
4 GB-os belső tárhelye van, annak egy része használható erre. Az értesítésekre, üzenetekre iOS-en nem lehet válaszolni, csak nyugtázni lehet őket, Android készülékeknél viszont például előre beállítható gyors válaszok is működnek, és egyébként az emojikat is kijelzi. iOS-en nem lehet appokat telepíteni rá, Androidról viszont néhány app letölthető a készülékre. A szenzorok aktivitásmérés terén edzéstípusokból 109 félét ismernek, és ezek a tevékenységek tovább konfigurálhatók az edzések beállításaiban. A beépített GPS is fejlődött, a tavalyi egysávos helyett most már kétsávos, 5 rendszerű GNSS megoldás van benne. Ez eddig is pontos volt, most viszont még pontosabb lett. Ennél a futásnál például tökéletesen lerajzolta, hogy hol voltam, semmi tévedés. Hogyha pedig eltévedél, akkor vissza is tud navigálni a kiindulási pontra. Ami továbbra sincs, az a mobil fizetés. Ugyan az NFC-t támogatja az óra, de a régiónkban nincsen támogatott fizetési alkalmazás, így bankkártyát elmenteni nem tudsz rá, legalábbis egyelőre. De nézzük a használatot. Gyors, responsív, nincs lag vagy várakozás, minden gyorsan azonnal történik, emiatt a használati élmény remek. Az irányítás is nagyon intuitív, a korona megnyomásával jutunk a menübe, majd a tekerésével kicsinyíthetjük vagy nagyíthatjuk az ikonokat, amit el akarsz indítani, arra meg rá kell bökni. A kezdőképernyőn felülről lefelé súlyintva a vezérlőközpont jön be, alulról felfelé súlyintva az értesítések, balról jobbra súlyintva az intelligens asszisztens jön be, jobbról balra pedig a widgeteket érhetjük el, ezek természetesen testre szabhatók vagy cserélhetőek, ehhez hosszan nyomba kell tartani valamelyiket. Konkrétan ennyit kell tudni róla. A beállítások menü az szerintem magától értetődő, minden logikusan fel van építve. Ami még érdekes lehet, az a Le gomb nevezetű menüpont, ez az alsó-oldalsó gombot jelenti, és alapból ez az edzés indítást kezeli, de beállítható rá más funkció is. Üzemidőben 7-10 napos üzemidőt említ a Huawei, ez kikapcsolt Always On Display-t, de bekapcsolt méréseket jelent, bekapcsolt Always On Display-jel pedig 4 napot írnak. Ez teljesen reális, nekem Always On Display nélkül átlag 13%-ot merült egy nap, azaz egy hetet hoz, Always On Display-t bekapcsol pedig ilyen 20-25%-ot, ami pedig 4 nap. Az óra kijelzőjéhez, erejéhez, szenzorcsomagjához képest ez kiváló érték, és a konkurensek fölött van. Még mindig csak azt tudom hozzátenni, hogy az Apple vagy a Samsung hasonló órája inkább nagyon max 2 nap üzemidőt tud, míg a Huawei ennek a többszörösét. A mellékelt töltővel egyébként 75 perc alatt lehet feltölteni a teljesen lemerült órát, de 10 perc alatt is egy napnyi töltést ad neki, ami szintén remek. Végezetül nézzük meg a telefonos appot, ami a Huawei egészség nevet viseli. Ez az App Store-ban és a Samsungokon a Galaxy Store-ban megtalálható, más androidos eszköz esetén a doboz oldalán található QR kód beszkennelésével le lehet tölteni az alkalmazást. Az applikáció 5 fő lapra van bontva, egészség, edzés, felfedezés, eszközök és én. Hogyha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óra mérései, ezek magától érthetődőek és teljesen intuitívak, hogyha belemegyünk az egyikbe, például a pulzusba, akkor láthatók a mérések időpontra lebontva, jobban részletezve, de bármelyikre megyünk rá, részletesen leírja mindazt, amit ezzel kapcsolatban mért az óra, az alvásnál pedig kifejezetten részletes elemzéseket kapunk szöveges formában is. Az edzésfülre kattintva edzésterveket lehet készíteni, vagy edzéseket lehet indítani, és ezek innen is követhetők, nem csak az órán, és itt vannak speciális edzéstervek is. A felfedezés részen a Huawei összes kurzusa gyakorlatilag igénybe vehető, viszont itt a legtöbbhöz Health Plus VIP tagság szükséges. Az eszközök pedig a csatlakoztatott eszközöket mutatja, jelen esetben a Huawei Watch Fit 4-et, illetve az aksi százaléka is látszik itt. Itt lehet óraszámlapokat is letölteni az órához, valamint alapbeállítások adhatók meg például a szenzorok terén, vagy az értesítések, ébresztő, időjárás és hasonlók. Ezeket érdemes első használat előtt átnézni és beállítani, minden logikusan szerepel itt. Hogyha nem iOS eszköz lenne, akkor itt lenne még plusz opció a zenék rátöltésére, appok telepítésére vagy előre megadott válaszüzeneteket is itt lehetne készíteni. Az én menüpont pedig a saját profil, gyakorlatilag a saját adataid adhatók meg, valamint összegzi az eddigi eredményeid, illetve tervek is készíthetők itt, és van még pár egyéb beállítás az edzésekhez, teljesen egyértelmű az egész. Itt lehet más szolgáltatókkal csatlakoztatni az órát, Google Fit-tel, Apple Health-fel, de van például Adidas Running, Strava és Komoot kapcsolat lehetőség is. Fit 4 vásárlás esetén egyébként 3 hónap ingyenes tagság jár mellé, no meg egyébként plusz 1 év extra készülék garancia is jár a Fit 4 szériához. Nos, hát
Ilyen okosóra lett a Huawei Fit 4. 65 000 forint a listára, és ezzel még mindig elég jó ára van, hogyha az Apple Watch SE ellen nézzük, ami szerintem alapvetően a fő konkurense, ami pedig ugyebár 100 000 forint. Jó a kialakítása, remek a kijelző, kiemelkedő az üzemidő, a gyors a rendszere és a szenzorcsomag is nagyon jó ebben az órában. Igazából minden megvan, egyetlen hiányosság róható fel neki, az pedig a mobil fizetés hiánya. Ezen kívül szerintem megint csak egy hibátlan óra, átlag hobbi felhasználóknak egészség és sportfigyelésre tökéletes lesz. Akinek pedig ennél több kell, ott a Pro változata, szóval igazából mindenki megtalálhatja a neki kellő modellt a Huawei kínálatában. Na és te mit gondolsz a Huawei okosórákról, illetve a Watch Fit 4-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen, és viszlát a következő videóban. Ciao.